Sziasztok! Ez itt a Köztünk járnak, ahol sorozatgyilkosokról és egyéb rémtettek elkövetőiről beszélgetünk minden héten, kedden és szombaton. A mai áldozatunkat szeretném nektek először bemutatni. Ő egy nagyon-nagyon aranyos kislány, akit egyébként Louise-nak hívnak, és 11 éves volt, amikor ez a szörnyűség megtörtént vele. Franciaországba járunk, egy egyébként jó környéken, ahol jó módban élnek az emberek, és hát az ő története sajnos nagyon rossz véget ért. Idén február 7-én ez a kislány hazaindult az iskolából. Egy olyan iskolába, ami 400 méterre volt az otthonától, és ami úton egyébként rengeteg gyerek volt, és mindig rengeteg gyerek szokott járni, és egy nagyon biztonságos környék. És szerintem érzitek már a hangomból, hogy ennek a sztorinak nem lesz jó vége. És sajnos egyedül hazaindul, volt a nyakába egy mobiltelefon, így rá volt, tudjátok, egy ilyen nyakba hordozós tartón ott volt, és már ezt az utat nagyon sokszor bejárta. Nem szeretném, hogyha a szülők felett ítélkeznétek, hogy miért engedték a 11 éves gyereket egyedül az utcán. Jó, tehát, hogy értem én, hogy sokan azt gondoljátok, hogy már nem szabad, meg hogy hány éves korig nem szabad, de közben meg tényleg 400 méterről volt szó, tényleg vannak olyan élethelyzetek, amikor nem egyszerű egy szülőnek, amikor nem biztos, hogy tud megfelelő felügyeletet találni. Szóval, hogy azért óvatosan ítélkezzünk ezzel kapcsolatban, meg hogyha 13 éves lenne ez a kislány, vagy 14 éves, ez akkor is előfordulhatna, sajnos. Szóval egyébként ez egy kisváros, ahol mindenki ismer mindenkit, és van egy nővére egyébként, és nagyon szerette a Lilo és Stitch nevezetű rajzfilmet. Éppen egyébként 6. osztályba járt, és egy csendes, kedves, visszahúzódó lányként ismerték az iskolában. Egyébként voltak barátai, tehát hogy nem volt egy népszerűtlen kislány, vagy hogy nem volt vele igazándiból itt semmi probléma, csak hogy egy picit ez a visszahúzódóbb személyiségtípus volt. Na és hát pénteki napról beszélünk, és kevesebb órája volt, előbb elengedték, és ezért elindult haza egyedül. Egyébként pont aznap délután is úgy volt, 3-4-2-kor, hogy átmegy az egyik barátnőjéhez, és még írt is neki üzenetet egyébként, hogy menni fog, és hogy megbeszélték így a részleteket, hogy miket fognak csinálni. 14 órakor még egy kamera rögzítette azt, hogy ő átsétál valahol, hogy a nyakában van a mobiltelefon a ruháján, de 14 óra 7 perckor már eltűnt a kamerák látószögéből. Ez az utolsó időpont, amikor a telefonja egyébként elérhető volt. A szülei nagyon-nagyon hamar értesültek erről, hogy ő nem ért haza időben, és nagyon hamar jelezték egyébként, nagyon ügyes módon a rendőrségnek, hogy a kislányuk eltűnt. Délután 4-kor, tehát 2-kor látták utoljára, vagy volt elérhető utoljára, délután 4-kor a két szülő már a rendőrségen ült, hogy bejelentést tegyen. A hatóságok nagyon ügyesen és nagyon komolyan vették ezt az eltűnést, és helikoptertől elkezdve drónokon át tényleg a lakosság segítségét kérve, iszonyat erőket megmozgatva próbálták keresni ezt a kislányt. Louise nővére egyébként a közösségi médiába is feltett egy posztot arról, hogy segítsenek megtalálni a tesóját, hogy hát ha látta valaki. Egyébként a közösség maga is nekem nagyon szívmelengető, mert hogy látták ezt a posztot, és minden szomszéd elkezdte keresni ezt a kislányt, és minden utcabeli kiment, és szóval, hogy ez nekem egy nagyon szép, és hogy valahogy a társadalmunknak és a közösségeinknek erről kéne szólni, hogy amikor baj van, akkor ott vagyunk egymásnak. Viszont sajnos sötétedésig semmi hír nem érkezett Louise-ról. Este 10 óra volt, amikor az egyik rendőrkutya szagot fogott, és egy nem messze lévő parknak a hátsó részébe, egy ilyen erdős részen sajnálatos módon megtalálták Louise holttestét. Ez a park nem esett útba, és egyébként 900 méterre volt található az iskolától. Ez nem egy olyan rendezett park, jó? Tehát, hogy ez egy ilyen erdős park, van ott tó, vagy nem is tó, hanem egy kis patak, de hogy nem egy ilyen rendezett parkot képzeljetek el, hanem inkább egy ilyen erdős, dzsumbujus részt.
A lány testét, amikor megtalálták egyébként, akkor ugyanúgy volt felöltözve, ahogy a kamerákon is szerepel, meg ahogy reggel eljött otthonról, és a holtteste mellett megtalálták a bolyhos sapkáját és a telefonját is. Szexuális bántalmazásra utaló nyomokat nem találtak a testén, hála az égnek. Viszont az látszott a holttestén, hogy védekezett, hogy ő küzdött. Hogy ez a 11 éves kislány megpróbálta megvédeni magát, és harcolt a támadójával. Minden kamerafelvételt megnéztek, és szemmel látható volt, hogy egy kapucnis, fekete pufidzsekis férfi nagyon ólálkodik azon a környéken. Nem csak ólálkodik, hanem követte is ezt a kislányt egy darabon. A férfi baseball sapkát is viselt, maszkot is viselt, tehát lehetett látni a ruházatából, hogy ő rosszat akar. Tehát, hogy ő úgy volt felöltözve, hogy a kamerákon őt ne lehessen felismerni. Tehát, hogy itt az erős felindulásból elkövetett bűncselekmény, hát nem igazán állja meg a helyét. Nem igazán lehetett az arcát beazonosítani, először letartóztattak egy 23 éves férfit és egy 20 éves nőt, de elengedték őket hamar, mert kiderült, hogy van stabil alibiük. Másnap ugye már mindenki hallotta, hogy sajnálatos módon Louise életét vesztette, teljesen megrökönyödtek az emberek, hogy fényes nappal, kisvárosba, mindenki ismer mindenkit, biztonságos környék, és hogy ez mégis előfordulhat. Az iskola nagyon jól reagált, megemlékezést tartottak, és egyébként minden diák számára pszichológus segítséget biztosították. A szülői munkaközösség azonnal összefogott, és 2 nap alatt 14 000 eurót gyűjtöttek össze a család számára, hogy a temetést és egyéb költségekkel legalább ne kelljen foglalkozniuk. A környéket elkezdte rengeteg rendőr biztosítani, mert mind a szülők, mind pedig a diákok nagyon bizonytalanok voltak, és nagyon féltek, hogy őket is támadás érheti, amíg nem kapják el az elkövetőt. A gyerekek elkerülték a parkot, ahol egyébként 120 rendőr állomásozott. Ugye ez nem véletlen. Nagyon sokszor az elkövetők szeretnek visszatérni az elkövetés helyszínére, és ezért a rendőrök általában kiemelt figyelmet biztosítanak ilyenkor a helyszínnek. A helyszínen találtak bizonyítékokat, ilyen tárgyi bizonyítékokat, vagy azt hitték, hogy lehet, hogy az ügyhöz kapcsolódnak, és ezért letartóztattak egy 23 éves férfit és az anyját, de kiderült, hogy nem, azok csak ilyen otthagyott tárgyak voltak, és hogy nincs köze a gyilkossághoz egyikőjüknek sem. Február 10-én viszont jött egy áttörés. Letartóztattak egy férfit, aki szintén 23 éves volt, és ott lakott a környéken, egyébként Owen L. néven lehet őt beazonosítani, vagy így szerepel a médiában. És a szüleivel élt együtt ez a fiú, és őt fogják bevinni a rendőrök. A kihallgatás során észreveszik az rendőrök, hogy ilyen nagyon egymásnak ellentmondó információkat mond, hogy picit össze-vissza beszél, picit, hogyha visszakérdezik a történetet, akkor már máshogy meséli el, tehát hogy azonnal feltűnik a kihallgatóknak, hogy itt van valami. Szemtanúkat is tudtak szerezni egyébként, akik látták őt az utcán, mármint Owent, és ami még nagyon feltűnt a rendőrségnek, hogy sérülések voltak a kezén. És a fő bizonyíték később az volt, hogy Louise-nak a körme alatt megtalálták a DNS-ét ennek a férfinak. Szóval gyakorlatilag a legfőbb bizonyíték meglett arra, hogy ő volt az elkövető. A szomszédok teljesen meg voltak döbbenve, mint mindig, és elmondták, hogy soha életükben nem gondolták volna, hogy Owen ilyenre képes lenne, és hogy Owen mindig nagyon békés volt, és soha egy lénynek sem ártott volna. Higgyétek el, hogy nem tudjuk, hogy mi lakozik egy emberben. Owen egyébként szeretett focizni, és boxolni járt, és nagyon introvertáltként írta le a környezete. Viszont azt is mondták a gyerekkori barátai, hogy az utóbbi időben nagyon bezárkózott, és elfordult tőlük. Emellett még Owenre jellemző volt az is, hogy nem nagyon találta a helyét az életbe. Tehát nagyon sok ilyen tanfolyamot elvégzett, de nem tudta, hogy mihez akar kezdeni, nem voltak céljai, és akkor ugye most már barátai sem voltak, és azért ez egy nagyon veszélyes kombináció. Hogy így szépen nyomoztak, egyre jobban jöttek elő az információk. Például, hogy ennek az Owennek volt egy akkor 19 éves húga, aki már 2 éve nem állt szóba a tesójával, mert hogy olyan agresszív volt vele. Egyébként, ahogy megnézték, nem csak a húga volt az, aki egyébként feljelentést tett
egyszer bántalmazásért Owen ellen, hanem egy lopáson is rajta kapták, még fiatalabb korában Owent. Az egyik volt barátnője is nyilatkozott, hogy amikor Owen 20 éves volt, akkor az a lány 16 éves volt, és hogy egyszer késsel megfenyegette, hogy valami szexuális dolgot csináljon neki, azt nem részleteztek egyébként, hogy mit akart Owen, nem mintha lényeges lenne, de hogy késsel megfenyegette, hogy ezt csinálja meg. Először a lány viccnek gondolta ezt a fenyegetést, és utána viszont rájött arra, hogy ez nagyon nem oké, és szakított ebben a fiúval. Sosem vicc az ilyen fenyegetés. Jó, még ha a fiú nevet is közben, még ha a fiú úgy csinál, mintha minden rendben lenne, még ha el is vicceli a végét, soha nem vesszük ezt félváról, jó? Owen 2 nap után törik meg a börtönben, nem kell neki sok ide akarom mondani, és bevallja minden tettét egyébként, bár azért egy kicsit ferdít. Mert hogy elkezdi azt magyarázni, hogy ez nem volt előre megtervezett, hogy ez neki egy ilyen hirtelen felindulás volt, hirtelen felindulásból volt nálad a fegyver, hirtelen felindulásból öltözködtél úgy, hogy ne lássanak a kamerák, És indoknak a következőt sikerült mondania ennek, hogy ő aznap a Fortnite nevezetű játékban összeveszett valakivel, és ettől lett ideges. Ez volt az indoka. Jó, nyilván nem hisszük el. Jó, tehát, hogy nem hisszük el, hogyha valaki ilyen hülye kifogásokkal jön. Jó, tehát, hogy soha nem az áll egy gyilkosság hátterében. Hogy mi áll mögötte, az egy nagyon-nagyon bonyolult és összetett folyamat, és ezzel kapcsolatban, vagy ennek az ügynek a kapcsán eszembe jutott egy sorozat, egy 4 részes minisorozat most a Netflixen, amit én nagyon-nagyon tudok nektek ajánlani, az a címe magyarul, hogy A kamaszok. És hogy egy nagyon-nagyon jó film, nagyon szépen bemutatja, hogy az egész folyamatot, nem akarok lelőni semmit, mert hogy ha valaki meg akarja nézni, akkor nem akarok itt spoilerezni, de nagyon-nagyon tudom nektek ajánlani, az egy pszichológiailag nagyon jól felépített film, és ehhez a témához kapcsolódik. Állítása szerint, nem Owen állítása szerint, ő fölöltözött, elrakta a bicskát a zsebébe, és amikor kilépett az utcára, igazándiból Louise volt az első, akit meglátott, és azért az hívta fel a figyelmét a lányra, hogy a mobiltelefonja a nyakában van. Oda lépett hozzá, nagyon kedves volt Louise-dal, majd azt mondta neki, hogy elvesztett valamit a parkba, és segítsen neki megkeresni. És ez a kislány annyira kedves volt, és annyira tiszta szívű, de szerintem azon a kis fényképen is látszik, hogy egy ilyen nagyon-nagyon kis tiszta szívű kislány, hogy ő azt mondta, hogy persze segítek megkeresni. Úgyhogy követte Owent erre az erdős részbe, és amikor jócskán már bent jártak, és Owen azt gondolta, hogy kívülről nem látszik, előkapta a kést, és megszurkálta vele Louise-t. Állítása szerint előtte megfenyegette a lányt, hogy adja oda az értékeit, aki állítólag elkezdett kiabálni, és hogy ilyettébe szurkálta meg Louise-t. Ezt vagy elhisszük, vagy nem, én a nem kategóriába esek. Egyébként attól kezdve, hogy Owen kilépett a házból, addig, hogy meghalljon ez a kislány, összesen 13 perc telt el. Otthon Owent a 23 éves barátnője fogadta, és látta, hogy véres a kabátja, látta, hogy sérülések van a kezén, és rákérdezett, hogy mi újság, mi történt. A barátnője addig faggatta Owent, amíg elmondta, hogy mit tett. Aztán fogták, Owen levetközött, kimosták a ruháját. Majd a gyilkos fegyverrel együtt mindent kidobtak a kukába. A kés sosem lett meg. Viszont, ami érdekes, hogy kiderült, hogy Louise elleni támadás előtt Owen 3 nappal megpróbált egy másik kislányt elcsalni, aki szintén 12 éves volt, szintén ezzel a dumával, hogy ő a parkban elhagyott valamit, de ez a kislány azt mondta, hogy bocs, de nem érek rá neked segíteni. Nagy szerencséjére. Egyébként a férfinak a szüleit, tehát Owen szüleit is, és a barátnőjét is letartóztatták a rendőrök. A szülőket később elengedték, hogy ők tényleg nem tudtak semmit, viszont a barátnőt fogságba tartották. És itt is a barátnővel nekem gondom van. De én elhiszem, hogy szereted azt a fiút. De ha bevallja neked, hogy késsel agyonszurkált egy 11 éves kislányt, akkor szóljál már a rendőröknek, lécike. Owen letartóztatásba maradt, és nyilván kiskorú ellen elkövetett szándékos emberölés vágyával fog bíróság elé kerülni, és életfogytiglani börtönbüntetés lehet a maximum, amit kiszabadnak rá.
A barátnője szabadlábon távozhatott, vagy szabadlábon védekezhet pontosabban, de ő ellene is bűnösszesség vágyával fog eljárás indulni. Egyiküknek a tárgyalása sem zajlott még le. Minden esetre szerintem ez egy nagyon érdekes és egy nagyon fontos ügy abból a szempontból, hogy az, hogy kiben lehet megbízni és kiben nem, azt nagyon-nagyon sokszor nem lehet megítélni jól. És hogy ezért nagyon fontos az, hogy a gyermekeinket arra oktassuk, hogy vigyázzanak nagyon magukra, és hogy nem szabad sajnos mindenkiben megbízni. Remélem érdekesnek találtátok ezt az esetet. Vigyázzatok magatokra, legyen nagyon szép napotok. Sziasztok!